Yes, we have the sweetest little grandson in the whole world. Hát igen, nekünk megszületett a legcsodálatosabb, legcukibb kis I brought some unokánk. pictures. Can we show Hoztam pictures? képeket, úgyhogy kivetítjük nektek. There's one. Yeah, look, and that's with mommy. Itt a kis az anyukájával. He's being tortured in that photo right there. Igen, now. már kínozni kezdtük szegényt a fotózáskor. His name is Ezra James. Ezra James a neve. And he is our little sweetheart. We just had, everybody said being a grandparent's the best thing in the world. 100% correct. Tehát ő a mi kis szívengcsücske most, és mindenkitől azt hallottam, hogy a nagyszülővé válni az egyik legszuperebb dolog, a legcsodálatosabb, és azt kell mondjam, hogy 100%-ig igazuk van. And so we're having so much fun. And to see your child have a child is crazy. Annyira like jó. to see your child holding their child. Ami a legcsodálatosabb, hogy a gyermekünket látjuk, hogy a gyermekét tartja. Ez annyira There's szép. like no way, there's no feel, one day you'll be there, I promise. It's crazy. Nincs ehhez hasonló. Egy nap ti is eljuttok oda, és meglátjátok. You'll hear me telling grandpa stories all the time now. Most már mindig ilyen nagypapás történeteket fogtok hallani tőlem. Well, we are going to continue our series called Smarter Living. Most az Élj okosan sorozatunkat folytatjuk. And we're going to be talking about a theme today. I think it's a really important theme. Egy nagyon fontos témáról fogunk ma beszélni, szerintem nagyon fontos. In the 1960s, there was a test done at Stanford University. 1960-as években a Stanford Egyetemen elvégeztek egy kutatást. And you can later, in fact, do it later, don't do it now, even if you can. You can YouTube this. Ezt megnézhetitek a YouTube-on, majd meg is ismételhetitek Because otthon, vagy tehát ne itt. it's quite cute. Elég cuki kis vizsgálat. And what you want to YouTube is this, the marshmallow test. Amit be kell írni, ez a marshmallow teszt, ez a pillecukor vizsgálat. Így van. And what they did is, and they've been doing it every decade since then. Tehát 1960 óta minden évtizedben meg is ismétlik ezt a vizsgálatot. And the test is studying something that we know to be extremely important in life. És ez a vizsgálat valami olyat kutat, amiről mi is tudjuk, hogy nagyon fontos az életben. And it's this, the importance of deferred gratification. Ez pedig, hogy mennyire fontos az, hogy tudjuk késleltetni a jutalmunkat, késleltetni a megelégedésünket. So not getting what you want right away, but waiting for it. Hogy nem rögtön megkapunk valamit, amit akarunk, hanem várnunk kell rá. And this study proved that anyone can learn to defer their desires. És azt mutatta ki ez a kutatás, hogy mindenki meg tudja azt tanulni, hogyan késleltesse a vágyait. So here's what they did. They take like a 4 or 5 year old. 4-5 évesekkel végezték. Put them in a room. Berakták őket egy szobába. Put a little plate in front of them. They'd sit them down at a table, put a plate there. Tehát egy kis asztal mellé leültették őket, tányért raktak az asztalra. And then they'd put one marshmallow on the plate. És egy ilyen pillet cukrot oda tettek az And they said, tányérjukra. You can eat that right now. Azt mondták, hogy megehetitek ezt a pilletcukrot most azonnal. And then they said right away because the kids were already grabbing Vagy, de mielőtt még elkezdték volna enni, vagy. Or if you wait until I come back, I'll give you 2. Vagy ha megvárod, amíg mindjárt visszajövök, akkor 2 kapsz. Tehát akkor még egyet kapsz. They'd leave one and then they'd leave. Tehát ott hagyják a pilletcukrot a gyerekekkel, és kimennek a szobából. And then they video these kids. És persze felvételt készítenek arra, hogy mit csinálnak a And gyerekek. that's the cute part you have to watch on YouTube, okay? Ez az, amit meg kell néznetek a YouTube-on, mert kids, csodás. They're picking it up and they're just looking at it. Van olyan gyerek, aki felveszi, és szagolgatja, meg morzsolgatja. One of them starts to like nibble, like. Valaki megnyalogatja, de nem eszi meg. One of them licks it, just. Elkezdi rendesen nyalogatni. One kid, he put his down and he was at the table and he's hitting his head on the table. Volt olyan gyerek, aki ott hagyta a tányérjába a pilletcukrot, és a fejét így az asztalba veregetve This is torture. Hát ez kínzás. And they would wait and they would wait. És akkor várnak és várnak. One little girl, the lady said, I'll give you 2 if you wait. And she goes, nope, and just ate it right away. Volt, akinek mondják, hogy de 2 kapsz, amikor visszajövök, akkor 2 lesz. Nem, és rögtön bekapta, és megette. But so many of the kids, they tried so hard. Olyan sok gyereken látszott, hogy megpróbálják. And then those that succeeded, when they got the 2, they put both in their mouth. Just
És amikor azok, akik ugye sikerrel jártak, amikor visszajött a kísérletvezető, adott nekik még egyet, rögtön betomták. The original tests in the 1960s, they studied those same kids for 40 years. Na, ezeket a vizsgálatban résztvevő gyerekeket 40 éven át, minden évtizedben újra vizsgálták, vagy hát nézték az életüket. And they studied the value of them learning how to put off their desires at that moment. És megnézték, hogy milyen hatással van az életükre, az, hogy egyes gyerekek tudtak késleltetni, a vágyaikat késleltetni, és voltak, akik nem. And they learned you can learn that as a principle. You can learn that. Az egyik, amit felismertek, hogy igenis ez megtanulható tulajdonság. And to those who are willing to wait, end up doing better in the long term. És azt is találták, hogy azok a gyerekek, akik tudtak késleltetni, hosszú távon az életükben jobban teljesítettek, bizonyos területen sikeresebbek voltak. It's a principle that works whether you're a Christian or not. Ez egy olyan alapelv, ami működik, akár keresztény, vagy akár nem. The Bible speaks about the importance of deferred gratification. A Biblia beszél is arról, hogy mit jelent ez a késleltetett jutalom. And so we'll be in the Proverbs. We're going to start in Proverbs 13. Tehát a példabeszédekkel fogjuk kezdeni, a 13-kal. Verse 4. 4-es vers. The soul of the sluggard craves and gets nothing, while the soul of the diligent is richly supplied. Vágyakozik a lusta lelke, de hiába. A szorgalmas lelke pedig bővelkedik. The idea is this: the person who doesn't have anything wants it, but doesn't want to put in the work of waiting. Hogy ez igazából azt jelenti, hogy akinek semmilyen nincs, mindent akar, de nem hajlandó beletenni ahhoz szükséges munkát. Verse 7. 7. vers. There is one who makes himself rich but has nothing, and one who makes himself poor but has great riches. Van, aki gazdagnak mutatja magát, pedig semmilyen nincs. Van, aki szegénynek, pedig nagy a vagyona. And so the idea is this, is that there's the rich person who puts in nothing. És itt az van, hogy a gazdag, aki igazából nem tesz bele semmit. And really gets nothing in the end. És igazából semmit nem is kap a végén. Person who didn't have a lot but works hard and ends up with something. És mellette ott van az, akinek nem sokja van, de hajlandó sokat dolgozni, az a végén sokat kap. And the idea of the proverb is this: it's not what you have in the immediate that matters, it's what happens in the long term. És amit ez is közölni akar, ez a példabeszéd, hogy nem az számít, hogy most mit van, mit tudsz megszerezni, hanem hogy hosszú távon mit lesz. Verse 11 and 12. 11-es, 12-es vers. Wealth gained hastily will dwindle, but whoever gathers little by little will increase. Hope deferred makes the heart sick, but a desire fulfilled is a tree of life. Könnyen szerzett vagyon elfogy, de aki keze munkájával gyűjt, az gyarapodik. A hosszú várakozás beteggé teszi a szívet, de a beteljesült kívánság az élet fája. Waiting for something you really want can make you feel sick. Ha valamire nagyon vágysz, és arra várnod kell, abban szinte van, hogy bele tudunk betegedni. Think of a little kid before Christmas. Képzeljük el a kisgyerekeket karácsony előtt. I'm going to get to open a gift. It's going to be great. Jaj, ott vannak az ajándékok. I just can't wait. I just can't wait. Várom. I Mikor feel lesz már sick. karácsony? I can't wait any longer. When is it going to come? Betegszem ebbe, már nem bírom ezt a várakozást. Putting off your desires can make you feel sick. Az, hogy a vágyainkat el kell még engedjük, várnunk kell rá, az néha megbetegítheti az embert. But the proverb says, if you're willing to wait, it'll be like the tree of life. De ha hajlandó vagy megvárni, hogy beteljesüljön a vágyad, akkor az az élet fája. That's an interesting analogy because it takes us back to the book of Genesis. Ez egy érdekes analógia, mert visszavisz minket a Mózes első könyvébe. God put Adam and Eve in a perfect garden. Ádámot és Évát Isten egy tökéletes kertbe helyezi. He created a tree called the tree of life. És az élet fáját is megteremti. You eat from that tree, you live forever. Ha abból a fáról leszel, örök életed van. But God also made another tree in that garden called the tree of the knowledge of good and evil. De egy másik fát is alkotott Isten, a jó és rossz tudásának a fáját. Let's call that the shortcut tree. Nevezzük azt el az egérút, vagy a rövidre vágjuk útnak a fáját. That's the tree that the devil came to Eve and said, you should eat from this tree. Ez az, amire mondta a sátán Évának, hogy na, ebből kezdj lenni. This tree will give you knowledge now. Ez a fa most megadja neked a tudást. You see, here's the problem with eternal life, if there's a problem with eternal life. Here it is. Ha lehetne valami probléma az örök élettel, akkor felvetném a következőt. It takes eternity to enjoy it. Hogy egy életen át, vagy egy örökké valóság élvezni kell, vagy élvezhetjük. I mean,
Eat from this, and okay, now what? Well, nothing. Now you'll live forever. Yeah, but what about right now? Nothing. Tehát, hogy oké, jó, hogy most valamit megszerzek, és akkor mi van? Hát egy örök életem van. Do you feel different? No. Most jobb lehet, vagy máshogy érzed magad? I feel the same. Ugyanúgy érzem You see, magam. and so many of us, we want the shortcut tree. Olyan sokan ezt a rövidebb utat, ezt a fát I választjuk. want what's going to make a difference for me now. Azt akarom, ami most azonnal az életembe változást hoz. And so, of course, we know the story there in Genesis. Both Eve and Adam ate from the shortcut tree. Ugye mindannyian ismerjük a történetet. Ádám is és Éva is esznek ebből a fából, But the tree of life was the promise of eternity. De az életfája? The tree of life was the promise of eternity. Az életfájának az ígérete az volt, hogy örökké élnek. I can live forever if I eat from this tree. Ha erről a fáról eszem, örökké élhetek. And the proverb tells us that if we're willing to wait, we will experience the joy of that tree of life. És azt mondja itt a példabeszédek, hogy ha hajlandóak vagyunk várni a vágyaink beteljesülésére, akkor az, amikor megbeteljesül, ilyen lesz, mint az életfája. Learning to wait for what is better is an important principle. Hogy várunk, hogy valami jobbra, a távolba, de az jobb, az egy alapvető, nagyon fontos alapelv. Working hard, hogy keményen dolgozunk, being patient, hogy türelmesek vagyunk, making the right choices, hogy helyes döntéseket hozunk. It will pay off in the long run. Ez hosszú távon kifizetődik. It's a common theme throughout the Proverbs. Ez egy nagyon fontos téma, ami többször megjelenik. The problem is that our society, our culture, our time of living, we don't value waiting. Az a baj, hogy a mi kultúránk, a mi generációnk, az a történelmi kor, amiben mi élünk, ez egyáltalán nem támogatja, és nem szeret várni. We want it now. Mindent most akarunk. We don't want to wait for things. Nem akarunk várni dolgokra. We want it right now, you know. Valamit, ha akarunk, azt azonnal akarjuk. And, you know, I mean, you think about the way that our technology has changed. Gondoljatok csak bele, hogy a technológiánk hogy változott. And we have expectations of things that like it'll be immediate. Mindenről az az elvárásunk, hogy azonnal jól működjön. It wasn't that long ago that it was not immediate. Nem olyan régen, még semmi nem volt ennyire gyors. Do you remember dial-up internet? Emlékeztek a tárcsás, a telefonvonalas internetre? Do you remember this sound? Go ahead. Ezt a hangot ismeritek? Go make a sandwich. Akkor mehetsz, csinálj magadnak valami kaját, egy szendvicset. Go get a drink, you still have time. Menj, még mindig elmehetsz, egy italért is van időd. Még nem. That was a phone call. It just disconnected your internet. Most épp telefonhívásod jött, ami az keresztbe vágta a Do you folyamatot. remember that? Do some of you remember that? Emlékeztek, vannak Some of you are like, I've köztetek? never heard that. That's from hell, that sound. It was. Van, aki azt mondja, soha nem It hallottam, was ez valami from hell. pokoli zaj volt, de hát pedig ez volt. It was the worst thing ever. But we used to have to wait a minute to get online. Volt, hogy egy percet várni kellett, hogy felcsatlakozzunk a Sometimes it worked, világhálóra. sometimes it didn't. Volt, hogy működött, volt, hogy nem. It's amazing how quick things change, isn't it? Döbbenet, hogy milyen gyorsan Could you változnak a imagine dolgok. that today? No, of course not. I'd be angry if we went backwards. Tudjátok ezt ma képzelni? Nagyon dühös lennék, ha ezt kellene I csinálni. remember watching these like old movies, you know, they'd show like if somebody was like rich and powerful. Emlékszem, hogyha nézzünk filmeket, ilyen régi filmeket, és akkor be akarják mutatni, hogy valaki nagyon gazdag, nagyon And befolyásos. they're at a restaurant, you know. És akkor étteremben ebédel, vagy vacsorázik. The waiter would like grab the phone with the long cable and bring it out to their table, you És ha know. kaptak egy You have a phone hívást, call, sir. you know. akkor a pincér egy hosszú zsinórral, egy tálcán kihozza nekik a telefon, mert hogy őket ott is utolérték. And now everybody just walks like this all day long, you know. Ma mindenki a We sit telefonjába down. bújva Understand? sétál és csinál mindent. I mean, we've gone so far, so fast. Annyira messze jutottunk olyan rövid idő alatt. There's so much we don't have to wait for anymore. Annyi mindenre már it's good. egyáltalán nem kell várnunk, és ez jó. We live in a time when we don't have to, in so many areas of our life, we don't have to wait. És egy csomó területében az életünkben nem kell várnunk. But learning to put certain parts of our lives off for a better future is important. De az, hogy bizonyos dolgokat tudjunk késleltetni, hogy a jövőben még jobbá legyenek, az egy fontos dolog. In a world where deferred gratification is not popular,
Egy olyan világban, ahol a késleltetett megelégedés, vagy késleltetett jutalom nem egy nagy divat, you can see why it's a problem when we're told by studies, scientific studies, and the Bible that deferred gratification is a good thing. It's a clash of ideas. akkor nehéz azzal szembesülni, hogy mind az ige, mind a tudományos kutatások azt mutatják, hogy igenis ez viszont jó dolog. And for most people today, they say, listen, we're gonna live our lives and let the next generation figure out their things. És vannak, akik azt mondják, hogy mi éljük így, ahogy akarjuk az életünket, majd a következő generáció csinálja, hogy akarja. You know, they'll figure it out. Majd ők is rájönnek. Just like we had to. Ahogy mi is rájöttünk dolgokra. So what is the key to learning deferred gratification? Tehát mi a kulcsa annak, hogy valaki megtanulja ezt a készséget, hogy késleltetni tudjon? It's an unpopular word. Ez egy nem túl népszerű szó. Discipline. Az pedig az, hogy önfegyelem. Discipline is the key to learning how to defer your desires. Ez fontos, a fegyelmezettség ahhoz, hogy megtanuljuk késleltetni a vágyainkat. Discipline is simply this. It's putting rules upon yourself to help you to not have to take what you want now for a better future. A fegyelmezettség azt jelenti, hogy bizonyos szabályokat alkalmazok magamon, hogy dolgokban a jövőbeli nagyobb jutalom érdekében várjak. And that's not a biblical thing, that's a world thing. Ez nem is egy bibliai igazság vagy alapelv, ez a világban mindenhol jelenlevő igazság. But when you do become a Christian, then you read the Bible and you say, oh, God has rules too. De amikor mondjuk keresztényé leszel, és olvasod a Bibliát, rájössz, hogy Istennek is ott vannak ezek a szabályok. And people think God gave us the rules to just keep us in submission, to crush us. És Isten nem csak azért ad törvényeket, szabályokat, hogy minket így alárendeljen, és engedelmességre rávegyen, és megtörjön. But that's not why God gave rules. Nem ezért adja Isten a The Bible szabályokat. tells us why God gave us rules. A Biblia leírja, hogy miért adja. One of the reasons is because when God gave us rules so that we would realize we need His help. Az egyik ok, amiért adott szabályokat, törvényeket, hogy rádöbbenjünk arra, hogy mennyire szükségünk van rá. We can't do it on our own. Mert ezeket mi magunktól nem tudjuk We need a megtenni. Savior. Szükségünk van a So God gave megváltónkra. rules to show us that we're rule breakers. Tehát megadta a szabályokat, hogy rádöbbenjünk, mennyire állandóan szabályszegők But vagyunk. also God gave rules for our benefit. De azért is adta a szabályokat, hogy az a mi javunkra legyen. When we learn discipline, we can experience the better that God has for us. Amikor fegyelmezettséget, önfegyelmet gyakorolunk, akkor megtapasztalhatjuk mindazt a jót, a jobbat, amit Isten tartogat nekünk. Let me give an example. Hadd mondjak egy példát. The Bible tells us that we should fast. A Biblia például azt mondja, hogy böjtöljünk. I mean, why would we ever skip a meal when there's food? I mean, Miért akarna valaki, bárki is What's kihagyni the- egy étkezést, amikor van étele? what value could there possibly be to not eating? I think eating has great value. Mi abban az érték, hogy nem eszem? Mert szerintem az evés az egy nagyon jó dolog, fontos. So what's the point? Mi ebben a lényeg? It is a discipline. Maga az önfegyelem a lényeg. For what? Mire? What value do you and I get by learning this discipline? Milyen előnyt szerezhetünk abból, hogy megtanuljuk például ennek a szabályát, ennek a We learn to fegyelmezettségét? put off our immediate desires for something longer term. Hogy itt is megtanuljuk késleltetni az azonnali szükségünket, vágyunkat, valami későbbi nagyobb jutalomért. There's a great example of this when Jesus came down the mountaintop Amikor Jézus például lejött a hegytetőről, and his disciples were talking to a man, és a tanítványok egy emberrel beszélgettek, and it was a dad whose son was demon possessed. egy férfival, akinek a fia megszállott volt, démon megszállott. And the man came and said, "Can you please help me? És oda jön hozzá az ember, hogy kérlek, segíts Your nekem, disciples can't do anything." hogy a tanítványai nem tudnak mit csinálni. Jesus cast out the demon, Jézus kiűzi a démont, and later the disciples came to Jesus and they said, "Hey, what happened? és aztán a tanítványok megkérdezik Jézustól később, hogy mi történt. We've done this before, Hát ezt mi korábban már but it didn't megtettük, work." de nem működött. Now, and Jesus said, "This kind can only come out through prayer and fasting." És erre mondja azt Jézus, hogy ez a fajta csak imádság és böjt által What does that távozik. mean? Ez most akkor mit Does jelent? that mean, is Jesus saying that the disciples should have said to the dad, "Let us skip a meal, we'll be back at 2:00 and we can help"? Azt kellett volna mondani a tanítványoknak, ennek az apukának, hogy egy pillanat, akkor várjunk, most ki kell hagynunk egy étkezést, hogy böjtölhessünk, és majd délután And találkozunk. then now we'll have some like hocus pocus kind of power? És akkor már meg lesz valamilyen hatalmunk, ami most nincs. Because without joking, there's lots of people who are hungry without any power. There's a lot of people who are hungry who don't have some spiritual power. Mert nagyon sok ember van, aki éhezik,
éhes, és nincs semmiféle lelki ereje. So when did skipping a meal become some kind of a spiritual power? Tehát akkor mióta ér fel egy étkezés kihagyása valamiféle It's szellemi not. erővel? It's not. Nem is ér fel. So what's the point? Na akkor miről van itt szó? It's learning the discipline of giving up what you want right now to spend time with God that'll have benefits forever. A lényeg, hogy most valami, amire vágyok, azt elengedem, feladom azért, hogy Istennel legyek, hogy Istennel elmélyüljek, és ebből lesznek később azok a jutalmak. And when you make a habit of doing that, there's a sensitivity and a sense of the eternal that you will have that others will not have. Ha ez egy szokásunká válik, ez a fajta fegyelmezettség, az Istennel való elmélyültség adja majd azokat a kincseket, ami másoknak nincs meg. Let me give another example. The Bible tells us that we're supposed to give to the Lord. A másik Money, dolog, finances. például, hogy azt mondja a Biblia, hogy adakozzunk, adjunk az Úrnak. Why? Anyagiakról van szó tehát. Miért? Is God in need of our money? Hogy God Istennek needs some forint today? szüksége van a pénzünkre, most forint hiányba Is it szenved? like God's way of fundraising? He has a whole bunch of churches globally and gets money? Istennek szüksége van ezekre a jótékonysági pénzgyűjtésekre, mert hogy szükség van a pénzre így globálisan? Why does God ask us to give? I hope it's a question you've asked yourself. Én remélem, ezt már megkérdeztétek magatoktól, hogy akkor miért mondja Isten azt, hogy adakozzunk? Why? Miért? Because the Bible is clear. What we sow, we will reap. Mert ez ige egyértelmű abban, hogy amit vetünk, azt fogjuk aratni. And right now, we live in a season when the world says what's mine is mine. És ma abban a világban élünk, amiben az emberek azt mondják, hogy ami az enyém, az az enyém. Why would I give up what I earned? Miért adnék valamit abból, amit én nehéz munkával megszereztem? And then God comes and he says, yeah, but you belong to me. De erre azt mondja Isten, hát oké, de te az enyém vagy. And I want you to give up what you want at the moment for greater blessings. És arra kérlek, hogy adj föl valamit, ami az azonnali vágyad beteljesülése, hogy valami még nagyobbat So tapasztalhass meg. give now and you're going to see the blessings in the future. Adakozz most, és látni fogod ennek az áldását később. And again, that is counterculture. Ez megint csak teljesen ellenébe megy a mai So kultúrának. how can I do that? It takes discipline. Ezt akkor hogy tudom megcsinálni? Megint csak azzal, hogy fegyelmezettek vagyunk. I give today knowing that's hard to give today, but it's going to have benefits in my future. Hogy adakozom ma, pedig nehéz, de adok. És tudom, hogy ez később, a későbbi életemben jutalommal jár, majd nagyobb jutalommal. Deferred gratification comes from discipline. Tehát a késleltetett, megelégülés vagy jutalom, az ebből az önfegyelemből Where jön. does discipline come from? Honnan jön az önfegyelem? Discipline comes from trust. Az a bizalomból, It comes from faith. hitből. The belief that the sacrifice I make today will benefit me in the future. Abba való bizalom, hit, hogy az az áldozat, amit ma hozok, az a javamra lesz a jövőben. I didn't tell you the whole marshmallow test. Nem mondtam el teljesen az egész pillecukor tesztet, vizsgálatot. They don't do it today like they did in the 60s. Ma már nem úgy csinálják, mint a Things have 60-as changed. években, már változtak az idők, de They put the kids on the table, on the chair, on the table, a the gyerekeket marshmallow. leültetik az asztalhoz, eléjük teszik a pillecukrot. And then they made a promise to every kid. Minden gyereknek tettek egy ígéretet. The promise would change. Mindenféle But különböző dolgokat they made a ígértek. promise. A lényeg, hogy tettek egy ígéretet. Sometimes it would go like this. Néha például ilyet, hogy If you wait, ha vársz, I'm going to give you 2 marshmallows. adok 2 pillecukrot. Okay. And then the kid would wait. És a gyerek vár. Now, of the kids that deferred their desires, Azok, akik tudtak késleltetni, half of those kids they lied to. They lied to the kids. fele ezeknek a gyerekeknek egy hazugságot hallott. They would come in, they'd say, oh, I'm sorry, we don't have any more marshmallows. A felük azt hallotta, hogy sajnálom, elfogyott a Go ahead and eat the one you pillecukor. got. Ne haragudj, hogy pedig vártál, de hát gyorsan akkor edd meg azt, amit van. They bring them back 2 weeks later and do the test again. 2 héttel később is visszahívták őket, és újra megcsinálták What do rajtuk you a think vizsgálatot. happened to the kids who were lied to? Mit gondoltok, mi történt azoknál a gyerekeknél, akik ezt a Do you hazugságcsoportba think they estek? waited for the 2 marshmallows? Vártak vajon a második pillecukorra? No way, man. Eat now because you're not getting 2. Dehogy is, együk, ami van, mert úgyse kapunk másikat. Do you have any idea how important we learn from that study, how important it is to be faithful?
To be trustworthy? Látjátok, hogy milyen hatalmas következtetéseket, mennyire rájövünk, hogy milyen fontosságú a bizalom. Parents, do you know how important it is that you follow through with what you say to your kids? Szülők, látjátok, hogy mennyire fontos a következetességetek? Az, hogy megbízhatóak vagytok? And that you learn to be a friend that can be trusted? Vagy egy olyan baráttá válsz, akiben meg lehet bízni? That you learn to be a spouse that can be trusted? Vagy olyan házastárs, akiben meg lehet bízni? And so, what is the foundation of the, if I want to defer gratification, I need to learn to be disciplined. But what is the basis of discipline? It's trust. Tehát, ha szeretném megtanulni a késleltetést, ahhoz kell önfegyelem. Ahhoz, hogy legyen önfegyelmem, bíznom kell tudni. But if the person that I'm trusting is not trustworthy, it's going to hurt my ability to defer gratification. De ha az ember, akiben bízom, visszaél a bizalmammal, nem megbízható, akkor az valahol teljesen megnehezíti azt, hogy megtanulja késleltetni. Practice the discipline of deferred gratification in your life. Gyakoroljátok ezt a fajta önfegyelmet, a késleltetés önfegyelmét a saját életetekben. If you're wondering what kind of person you are, here's an easy test. Ha meg akarod vizsgálni, hogy vajon én milyen típusú ember vagyok, itt egy egyszerű teszt. When you have a big meal, when there's a big, big meal, holiday meal maybe. Ott egy nagy vacsoraasztal, mondjuk valami ünnepi vacsora. Meat and veggies and dessert. Ott van a hús, a zöldségek, a köretek, a desszert, Which one minden. do you eat first? Mi az, amit először eszel? It'll say a whole bunch about you. Nagyon sokat elárul rólad. If you're dessert first, you want gratification right now. Ha te rögtön a desszertnél kezded, akkor tipikusan azon, aki azonnali megelégedést If I eat akar. this one now, maybe I'll get seconds before anybody else. Ha Let's do. most eszem gyorsan ebből a finom desszertből, még egyszer vehetek, mielőtt bárki oda jutna. Or are you the let's just get these veggies over with? Vagy az olyan típus vagy, hogy na jó, együk meg először gyorsan a zöldségeinket, hogy túl legyünk rajta. And we want to learn to be the kind of, in every part of our lives, that we can put off our desires for the sake of a better future. És valahol ez lenne jó, hogy mindannyian olyan, hogy képesek vagyunk a késleltetésre, hogy a jelen örömét képesek vagyunk késleltetni egy még nagyobb örömére a jövőben. And you have to know then who you trust. És ehhez tudnod kell, hogy kiben bízol. Hebrews chapter 11 verse 1 says, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not yet seen. A Zsidókhoz írt levél 11. fejezetében azt olvassuk, a hit pedig a remélt dolgokban való bizalom, és a nem látható dolgok létéről való meggyőződés. And throughout Hebrews 11, the writer tells all these stories of great men and women. És itt a 11. fejezetben a szerző leír egy csomó a nagyszerű ember, férfi és nő életét, Who trusted God. akik bíztak Istenben, And because they trusted God, they saw better things. és mivel bíztak Istenbe, valami még jobbat láthattak meg. For instance, Abraham and his nephew Lot. Például ott van Ábrahám és az unokaöccse Lót. And it wasn't working together well. Nem túl jól ment a dolog számukra így együtt. And so Abraham said, Lot, you choose where you want to go and it's all yours. És azt mondja Ábrahám, hogy Lót, te válaszd ki, hogy melyik irányba szeretnél menni, legyen az a te földed, és Lot looked around and he's like, I want to go here. This is the best. This is the best. és akkor Lót körülnéz, úgy dönt, hogy valamelyik földre azt gondolja, hogy na, az szuper, én azt választom. This part of the land is the best part of the land. A föld ezen területe, itt, na ez a legjobb rész. And so Abraham said, okay, it's yours. Go ahead. Jó, Ábrahám mondja, legyen a tiéd, akkor az. What would make someone give up the best? Mi az, ami arra vesz rá valakit, hogy a legjobbat átengedje, vagy elengedje? It's really simple. And listen, it's really important. Nagyon egyszerű, de nagyon fontos. Because he believed that God was going to give him something better. Az a bizalom, az a hit, hogy hitte, hogy Isten valami jobbat tartogat neki. That land was the best this world had to offer. Hogy az a föld valóban a legjobb volt, amit ez a világ most ajánlani tudott. But Abraham believed God had a city whose builder and maker was not from this world, and it was better. De Ábrahám hitte azt, hogy ott van az a város, aminek az alkotója, a megépítője nem e világra, hanem isteni. How could you and I give up what's best? Mi hogyan tudunk feladni a számunkra legjobbnak tűnő valamit? Because we believe that God has something that is better for us. Azért, mert elhisszük, hogy Isten valami még jobbat tartogat. And the best example of this in all of the Bible is Jesus. És a legjobb példa erre a Bibliában maga Jézus.
after the whole chapter 11 of Hebrews, A 11. rész, a zsidókhoz írt levél 11. fejezete után, in chapter 12, verses 1 and 2, we read this. a 12. fejezetben az első két versben ezt olvassuk. Since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us lay aside every weight and sin which clings so closely. Let us run with endurance the race that is set before us. Ezért tehát mi is, akiket a bizonságtevőknek akkora fellege vesz körül, tegyünk le minden ránk nehezedő terhet és a bennünkben környékező bűnt, és álhatatossággal fussuk meg az előttünk levő pályát. Looking to Jesus, the founder and perfecter of our faith, Nézzünk fel Jézusra, a hit szerzőjére és beteljesítőjére, who for the joy set before endured the cross. aki az előtte levő öröm helyett, vagy örömre tekintve. It's one of the one parts I'm going to contend. The translation in Hungarian is not a good translation right Ez az here. egy rész van, ahol következetesen mindig Just szólunk, not. hogy az a magyar fordítás, az a magyar fordításunk nem jól adja It should vissza. not say instead of the joy, Nem az állít, hogy aki az előtte levő öröm helyett, but it should say for the joy that was set hanem before pont him. másik rész, azt mondja pont egy nagyon más jelentést, hogy az előtte levő öröm miatt. Because of what Jesus saw in the future, he despised the shame and is seated at the right hand of the throne of God. Mivel látta maga előtt azt az örömöt, ami várja, nem törődve a gyalázattal, vállalta a keresztet. The writer tells us to lay aside everything that will slow you down from the better God has for you. Ezt mondja itt a szerző, hogy mindent, ami lelassít minket, ami megnehezít, azt tegyük félre, és merjünk bízni, várni a jobbra, amit Isten tartogat. And if you want an example, he says, look to Jesus, És ha kértek egy példát erre, akkor nézzetek Jézusra, who was beaten, akit megvertek, spit on, leköptek, stripped naked, akit meztelenre and levetkőztettek, crucified. és keresztre And feszítettek. why did he let this happen? És ő miért engedte ezt? It was certainly not the best thing for him. Biztos, hogy számára ez nem a legjobb dolog volt. Why did he let it happen? Miért engedte, hogy ez megtörténjen? Because he saw the better that would come from his death. Mert látta azt a sokkal jobbat, ami az ő halálából származik majd. Jesus deferred his own desires for us. Ő abszolút mértékben késleltette a saját vágyait miértünk. And that's why it should be the translation, for the joy set before him, he endured the cross. Pontosan ezért nagyon fontos, hogy itt a fordításban nekünk is az kéne, hogy álljon, hogy aki az előtte levő öröm miatt képes volt mindezt elszenvedni. If you wonder why it's important to learn to defer your desires, then look at Jesus. Ha azon gondolkodsz, hogy vajon neked miért fontos megtanulni ezt a késleltetést, akkor nézz Jézusra. His willingness to give up his desires in that moment is why you and I can be born again. Az, hogy ő hajlandó volt akkor elengedni a pillanatnyi vágyát, és késleltetni, ez teszi lehetővé, hogy te meg én újjászülessünk. In Philippians 2, Paul says that Jesus was equal with God. He's God. A Filippi 2-ben azt olvassuk, hogy Jézus egyenlő volt Istennel. But he laid aside certain qualities to reach us. De félretette bizonyos tulajdonságait, hogy lenyúljon hozzánk. He emptied himself to death. Megüresítette magát a halálig. And God has raised him up. És Isten felemelte őt. That his name above all names is the greatest. Hogy az ő neve minden nevek fölött álljon. And there is no other name in heaven or on earth by which a man can be saved. És nincs más név, ami által mennyen és földön bárki üdvözülhet. Why is that? Miért? Because Jesus gave up what was best for him in that moment to do what was better for the rest of the world. Mert ő abban a pillanatban feladta Jézus azt, ami számára a legjobb volt, mindannyiunkért, a jövőbeni örömre tekintve. Future generations need to learn from us what it means to defer our desires today for the better of the future. A jövő generációja, a következő generáció meg kell, hogy tanulja tőlünk, hogyan lehet késleltetni a vágyainkat. Life, when you choose to defer gratification, Amikor úgy döntesz, hogy késleltetsz valamit, késlelteted a vágyaidat, a jutalmadat, life can get kind of ugly lehet, hogy az élet úgy zűrössé and válik. miserable and painful, Fájdalmassá, nehézzé válik az életed. just like it did for Jesus. Csak úgy, mint Jézusnak is Now, I know azzá this is a vált. terrible advertisement for deferred gratification. Tudom, right hogy there. ez itt most borzasztó reklám a késleltetésére. You should defer gratification. Your life might be miserable though, but yeah. Tehát, tanuljátok meg, hogy kell késleltetni, ugyan az életetek borzalmas lesz, de Look at what Proverbs 14:4 says. nézzük meg, mit olvasunk a példabeszédek 14:4-ben.
Where there are no oxen, the manger is clean, but abundant crops come by the strength of the ox. Ha nincsenek barmok, üres a jászol, de bő a termés, ha erős az ökör. What does that have to do with Ez most anything? hirtelen hogy jön ide? Well, Igen. The point of having an ox was to help you with your crops. Ugye azért volt barma az embernek, hogy segítse a mezőgazdasági munkákat. So you'd hook up that ox to a yoke. Ha például ugye beökötjük a barmot, az Quite állatot often, egy igába, that yoke would just take it, it would be on a wheel, it would go in circles and crush the wheat down. volt, hogy ezt egy nagy kerékre kötötték az igát, és ugye azt forgatta az állat, és akkor azzal megőröltek dolgokat. But if you were short-sighted, De ha nagyon rövidlátóan you could be really gondolkodtál, frustrated by the work it took to keep the ox going. lehet, hogy befrusztráltál, hogy mennyi munka jár ezzel a barommal. Right? You say, oh man, I gotta feed this ox. Állandóan etedni kell, And then the ox eats, and then I gotta clean up from the ox. akkor eszik, utána meg kijön, és azt meg el kell takarítani This utána. dumb ox, I'm feeding it. Micsoda it's pooping, ostoba it's feeding. állat, etetem, kakil. What is this for? Mi a jó ebben? What is the point of all of this? Mi a lényeg ebben? And the proverb is basically saying this, listen, you can have a beautifully clean stall, and this is the way to do it. Have no animals. És azt mondja például Easy. beszélek, hogy lehet csodálatosan szép istálód, ami csillog-villog, akkor ne legyenek állataid. If the goal is a clean stall, then don't buy the animal. Tehát ha az a lényege, az a célod, hogy tiszta legyen az istálód, akkor ne legyenek And állataid. that's a short-term benefit. Ez egy nagyon rövid távú jutalom. But the wise person De a bölcs sees the value of the ox. látja, hogy mi az érték az ökörnek. And yes, it's going to be messy and stinky and hard work, Lehet, hogy nehéz munka, kemény munka, büdös az állat, but it's worth it in the end. de megéri hosszú The távon. benefits are greater Hogy a jutalom később sokkal nagyobb, than the frustrations of the right now. mint a jelen munkájának a frusztrációja. I think if any parent you talk to and you say, would you go through what you went through having kids? And most parents would say, absolutely. Ha például a szülőket megkérdeznék, It's worth hogy még egyszer végigmennél mindazon, ami a gyerek szüléssel és neveléssel együtt járt volna, minden szülő azt mondaná, hogy persze. If you ask that parent at 3 a.m, how they're feeling Ha about hajnal that, 3-kor kérdezed ezt a szülőt, they're holding, a little screamer, a kis ordítót tartják a karjukba, and they're just walking, and they've sang every song they know. minden dalt már elénekeltek. Now it's more like heavy metal screaming. Most már heavy metalt ordít a gyereknek. Go to bed, go to bed, go to bed. Aludjál már, aludjál! And you're just so tired. És már olyan fáradt. You just want, and then if you were to talk to them right at that moment, Ha akkor kérdeznéd meg say, őket, is it worth it? hogy megéri-e, Right now, not so much. akkor lehet, hogy azt mondod, most nem But annyira. I'm going to get through this, De ezen túl leszünk, and it's going to get better, és jobb lesz. and it's going to be worth it all. És megéri. You see, so much of our lives are about learning how to defer our desires for something that is better. És olyan sok minden az életünkben arról szól, hogy megtanuljuk késleltetni a vágyainkat, a jutalmunkat valami távolabbi dologért, ami még nagyobb. Is it messy? Of course. Hogy olyan zűrös, nehéz? Igen. Is it difficult? Absolutely. Nehéz? Nagyon is. Is it worth it? Megéri? Without question. Kérdés nélkül egyértelmű, hogy So I igen. want to leave you with these 3 thoughts, or 3 kind of things to really be thinking about. 3 dolgot szeretnék most rátok hagyni, hogy ezen gondolkozzatok. Number 1, do the right things. Először is, hogy tedd, ami helyes. Don't take the shortcuts. Ne a rövidebb utat Put in the válasszátok. hard work. Végezzétek keményen el a munkát. Be willing to give up the immediate pleasure for the longer term, better benefits. Legyetek hajlandóak most feladni a pillanatnyi kényelmet, jutalmat, vágyat a jövőbeli nagyobb jutalomért. Do the right things. Tegyétek azt, ami helyes. Number 2, Tehát a második, it's going to be messy. hogy igenis nehézkes, zűrös lesz. Expect it. Várjátok eleve, When life gets difficult, it doesn't mean it's bad. amikor az élet nehéz, az nem jelenti azt, hogy rossz. This is a misnomer today. Ezt ma nagyon félreértik. Oh, if life is hard, it must be wrong. Hogyha nagyon nehéz az élet, akkor biztos rosszul csinálunk valamit. But that's not always De true. ez nem mindig igaz. Sometimes
hard is going to be better. Néha nehéz valami jobbat hoz. You got to put in the hard work now. Most bele kell helyezned a nehéz, a kemény munkát. You got to clean out the junk. Ki kell takarítanod a kaszt, a piszkot. You got to do the things you don't want to do. Meg kell tenned azt, amit amúgy nem annyira akarsz. But you do it knowing it'll have a longer term benefit for your life. De megteszed, mert tudod, hogy hosszú távon az életednek a javára lesz. Just because something is hard doesn't mean it's bad. Na, csak azért, mert valami nehéz, nem jelenti azt, hogy rossz. Maybe the greatest blessings are right around the corner. Lehet, hogy a nagy áldások már épp ott vannak a sarkon túl. And so that brings me to point number 3. És itt jövünk el a harmadik pontunkhoz. Be careful of the easy way out. Mindig legyetek óvatosak a könnyű úttal. Everybody's looking for the easy way out. Mert mindenki a könnyebb utat keresi. But what do you say to this when Jesus said that broad is the road that leads to destruction, narrow is the road that leads to life? És mit szólunk ahhoz, amit Jézus mondott, hogy széles az út, ami a pusztulásba vezet, de keskeny az, ami az örök életre. Do you think Jesus wants you to have a miserable life? I think no. Szerintetek Isten azt szeretné, hogy egy borzalmas, nehézkes életetek legyen? Nem. But do you think he knows what life is all about? De vajon tudja, miről szól az élet, és milyen think az yes. élet? Hát szerintem tudja. He's the creator of life. Ő az élet megalkotója. He knows the best way to get the better. Tudja, hogy mi a legjobb módja annak, hogy a legtöbbet, a legjobbat kapjuk. So don't cut corners. Úgyhogy ne vágjátok le az utat. Don't cheat assuming you could get the better because you won't. Ne csalj, csak annak érdekében, hogy hát, ha így valami jobbat kapsz. You might get the best this world has to offer, but it won't be better. Lehet, hogy than a what God legjobbat has. kapod, amit ez a föld kínálhat, vagy ez a világ, de nem az abszolút jót, amit Isten készít neked, a legjobbat. The whole story of the Bible could be summed up like this. Az egész Biblia történetét summázhatnánk God made a következőképpen. perfect world, Isten megalkotott egy Man tökéletes screwed it up. világot, az ember and tönkretette, God spent the rest of his time fixing it. és Isten az maradék idejét arra szánja, abba fekteti, hogy ezt megjavítsa. God is for hard work, Isten a kemény munka híve, not the easy way out. nem a könnyű Let me megoldásokért. tell you the easy way out Mi a könnyű for God. megoldás Istennek? Not the cross. Hát nem a kereszt. That would have been the easy way for Jesus to avoid the cross. A legegyszerűbb az lett volna Jézusnak, ha elkerülje a keresztet. The best for Jesus would have been to not die. Jézusnak az lett volna legjobb, ha nem kell meghalnia. But he rejected best for something that was better. De a legjobbat ott, abban a helyzetben elutasítja valami még nagyobbért, valami még jobbért. Don't assume that you can cut a corner and get to the better end because you can't. Ne hidd azt, hogy ha levágod az utat, meg a könnyű utat választod, akkor eljuthatsz erre a legjobb, amit Isten These are készít. principles that apply for Christian or not Christian. Ezek olyan törvényszerűségek, amik igazak keresztényekre és a nem keresztényekre egyaránt. But the last part really is only for the Christian. De a legvége igazából tényleg csak a keresztényekre szól. Don't be the lazy person who assumes that eternity just works itself out. Ne légy az a lusta ember, aki azt feltételezi, hogy az örökkévalóság majd valahogy úgy megtörténik veled. Something will happen. Whatever's going to happen is going to happen. Why would anybody live that way? That's insane. Hogy majd csak lesz valami. Miért élne bárki is így? Well, you know, I don't know what's going to happen. Well, just because you don't know doesn't mean that somebody doesn't know. Azért, mert te nem tudod, hogy mi van a Right. halálon túl, vagy nem tudod, mit hoz a jövő, attól az nem igaz, hogy senki nem tudja. Valaki tudja. The wise person considers their eternity. A bölcsember igenis foglalkozik az örök The Proverbs tells the kivalóságával. lazy person only thinks of now. A lusta ember pedig csak a pillanatban él, They live a lazy lifestyle. és lusta életet élnek. They might work hard for themselves, they might try hard for them, but they don't think about eternity. Lehet, hogy keményen dolgoznak a maguk javára, de nem gondolnak az örök kivalóságba bele. And what profit does it do to you if you gain the whole world, but you lose your soul? Mit ér az, hogyha az egész világot meg is nyered, de a lelkedet elveszíted? What value will there be in eternity that you were really rich or really powerful or you had a happy life? Milyen értéke lesz az örökkivalóságban annak, hogy itt a földön gazdag voltál, vagy jó életed volt, vagy kényelmes életed volt? If you think best is the best, you're wrong. Ha azt gondolod, hogy a legjobb, akkor tévedsz. God has better. Isten még jobbat tartogat. And it might mean you can't take the easy route. És ehhez az is hozzátartozik, hogy a könnyebb utat, a levágó utat nem választhatod. Don't let your eternity be stolen by laziness. Ne engedd, hogy az örökkévalóságodat meglopja tőled a lustaságod. Put in the hard work today of
humbling yourself before God. Fektesd be a nehéz munkát a mai napban, ha alázkodj meg Isten előtt. Our salvation is possible because Jesus went after what is better. Az mi üdvösségünk azért vált lehetővé, mert Jézus félretette a pillanatnyi örömét és kényelmét. So whether you're in this room, Akár itt vagy ebben a teremben, watching online, vagy az interneten nézel minket, don't put your salvation off. Don't be lazy about salvation. ne halogasd az örökkévalóságot kérdését. it's Ne too légy lusta, important. mert túl fontos ez a kérdés. Don't put off what Jesus has done for you. Ne tedd félre mindazt, amit Jézus érted elvégzett. Let's pray. Imádkozzunk. Lord, I thank you so much for the, really, I guess the challenge of your word today. Uram, hálás vagyok neked a te igédnek, ami kihívás számunkra. Can I put off what I desire today for the better that you have for me? Uram, vajon félre tudom tenni, ami a legjobbnak tűnik ma a számomra, azért, hogy meghapassam azt, amit te tervezel nekem. And help us, Lord, whether we are Christians or maybe we're still considering Christianity, help us to learn this principle. És akár keresztények vagyunk, akár még csak gondolkodunk ezen, és közel állunk hozzád, segíts, hogy ezt megtanuljuk, ezt az alapelvet. And help us, Lord, for those that are not Christians, help them to consider, are they being lazy about their eternity? És ha nem keresztényként hallja ezt valaki, segíts nekik elgondolkozni, hogy talán nem lusták egy kicsit az örökkévalóság kérdésén gondolkodni. Is today the day when they're supposed to consider their salvation? Lehet, hogy a mai nap a nap arra, hogy figyelembe vegyék, elgondolkozzanak az örökkévalóságukon. Lord, help us to live for the better that you have for us. Uram, segíts nekünk azért élni, hogy a tőled jövő legjobbat kapjuk. In Jesus' name we pray these things. Jézus nevében kérjük ezeket. Amen. Amen. Uram, itt vagyok, változtasd meg szívemet, mert tőled árad rám a kegyelem. Uram, beismerem, hogy gyengeség van még bennem, de van szabadító. Féltő szereteted. Jöjj közel, tarts jelenléted. Sorsmadár, és én szárnyalok veled, ha te szellemed vezet, a mennyhez közeled. Uram, itt vagyok, változtasd meg
én szárnyalok veled, a te szellemed vezet, amelyhez közeled. Te kegyelmed követ engem örökké, ahová csak megyek. Uram, jó vagy, karod erősen átölel, megtartja életem. A te kegyelmed követ engem örökké, ahová csak megyek. Uram, jó vagy, karod erősen átölel, megtartja életem. Énekeld, Uram, szólj! Uram, szólj! És a te beszéded megújítja életem. Uram, érints meg, és a te szellemed betölti a szívemet. Uram, oly jó vagy te hozzám, dicsérlek szüntelen. Te kegyelmed követ engem örökké, ahová csak megyek. Uram, jó vagy, karod erősen átölel, megtartja életem. Énekeld, Uram, szólj! Uram, szólj hozzám! És a te beszéded megújítja életem. Uram, érints meg, és a te szellemed betölti a szívemet. Uram, oly jó vagy te hozzám, dicsérlek szüntelen. Te kegyelmed követ engem örökké, ahová csak megyek. Uram, jó vagy, karod erősen átölel, megtartja életem. Te kegyelmed követ engem örökké, ahová csak megyek. Uram, jó vagy, karod erősen átölel, megtartja életem. Megtartja életem. Megtartja életem. Megtartja életem. You have a really great week. Isten áldjon benneteket, remélem And- nagyszerű hetetek lesz. Let's learn from Jesus how to put off the best today for better in our future. Tanuljunk Jézustól, hogy hogyan tudjuk félretenni a jelen jutalmát a jövőbeli még nagyobb jutalomért. If you need prayer, there'll be people here to pray for you. Ha szeretnétek imát kérni, lesznek itt elől, akik imádkoznak veletek. Otherwise, we'll see you on Wednesday. God bless you. Have a great Amúgy week. meg Isten áldjon szerdán benneteket. találkozunk. Isten áldjon benneteket.